Welcome, dear colleagues, friends, partners. We're just Jó waiting napot for mindenkinek, everybody to come in. kollégák, Just get barátok! started. Várunk Give arra, me a hogy couple of mindenki seconds. megérkezzen, Make és egy yourself pár perc comfortable. múlva kezdünk is. Helyezzétek magatokat kényelembe addig. All right, I hear the church bells behind me ringing, so that's a clue that we need to get started. Rendben, But tehát el welcome is to kezdhetjük. this webinar on Üdvözlök mindenkit empowering ezen local a governments to webináron, strengthen local amely a early helyi childhood önkormányzatok systems. képzéséről szól a helyi I'm korai Vidhu kisgyermekkori Chopra, an early rendszerrel childhood development kapcsolatban. specialist at Equitas York Szeretném and Central Asia bemutatni Regional Office. a And jelenlévő it is my great pleasure to kollégákat. welcome you to this Nagyon exciting örülök, hogy discussion co-organized by itt UNICEF and the lehetek International ezen Step-by-Step a Association megbeszélésen, and ami az funded UNICEF endlessly by Európai the és US Bureau of Közép-Ázsiai Population, Regionális Refugees and Hivatalát Migration. szervezte, So valamint today a we are a virtual Menekültügyi community Hivatal that is is részt spread vett az geographically. We ügyben. are united in our shared Nagyon interest in the power and the együtt promise of the dolgozunk early youth azon, life abban and the érdekében, pivotal hogy role local segítsük a governments korai play in creating kisgyermekkori shared vision, nevelést, és az commitment and önkormányzatok action is nagy to szerepet design, kapnak coordinate and ebben, deliver annak integrated policies and érdekében, hogy programs for young children segítsük and a families that politikai enable jogalkotást opportunities for ezzel cultivating kapcsolatban, joy, és lehetővé connection, tegyük a support családok and és az flourishing. önkormányzatok számára, We have hogy a a korai fantastic lineup kisgyermekkori of speakers neveléshez with deep expertise in the hozzájáruljanak. early years and Nagyszerű local governments, panelistáink vannak and a helyi both them and önkormányzatoktól, you és ők will és together weave ti this is enriching együtt and fogunk dolgozni invigorating azon, discussion. Our hogy time together is részt vegyünk quite ebben short, a so I request your beszélgetésben a mai collaboration to nap. help keep us on Nagyon track. fontos, hogy So a few things betartsuk to az just take note időkorlátokat, of for a really és rich virtual ezért meg exchange. kell említenünk, One, that the hogy chat feature will a remain chat open throughout this webinar. Please funkció feel free to use nyitva the lesz chat az box egész to introduce webinar yourselves, folyamán, tehát to share any érezzétek emerging magatokat thoughts, ideas, felbátorítva arra, reflections. hogy ott The question bemutassátok and answer a feature is also gondolataitokat a available for témával questions for kapcsolatban, the speakers and panelists, kérdezzetek, and the speakers will illetve either take ezeket these a questions in real kérdéseket time majd a or alternatively also type their beszélőkhöz response in. tudjátok And használni, finally a and beszélőknek importantly, with tehettek fel immense thanks to kérdéseket. our És még egy amazing fontos dolog, translators, köszönjük real-time szépen a translation is nagyszerű also available. tolmácsainknak a So if you munkáját, hover your hiszen mouse to the tolmácsolási cursor to the globe at szolgáltatások the is bottom of the Zoom elérhetők. panel, you can A turn on the Zoom translation, and alján translation is található available egy for both földgömb, amire Croatian, rá kell Montenegrin, Serbian, kattintani, és ott Hungarian, and Ukrainian. elérhetőek a különböző So nyelvek, amelyen a all logistics tolmácsolást lehet aside, and hallgatni. without much further Tehát ado, I would now like to kind of további officially lépések kickstart our helyett webinar. I would szeretném like to invite elindítani a Dr. Eminila webináriunkat, Borisova, és szeretném Regional meghívni Advisor for dr. Early Eminila Childhood Development Borisovát, at hogy UNICEF Europe and Central Asia, to get us csatlakozzon started. hozzánk, Over to aki you, az UNICEF Evelina. Európai és Thank Közép-Ázsiai you so Regionális much, Vidhu. Hivatalától Thank you van. so much, colleagues. Good Köszönöm morning. szépen, I see we have kollégák! over 100 people Jó with us already, reggelt which is mindenkinek! fantastic. Látom, hogy közel Good morning, 100 colleagues, ember van ma partners, and velünk. friends. Szeretném First of all, on köszönteni behalf a of UNICEF, a kollégákat, a very big thank partnereket, you for és joining köszönök today's szépen discussion and mindenkinek, the aki launch of the Early Childhood csatlakozott Development ma Toolbox ehhez a for Local Governments. beszélgetéshez We are really, a really delighted korai to present this kisgyermekfejlesztői toolbox to you eszköztárral and to hear your kapcsolatban. Nagyon suggestions, ideas, örülünk, hogy and ezt az eszköztárat bemutatjuk mostly ma nektek, és way forward to meghallgassuk a how ti to put it to use visszajelzéseteket because it vele is specifically kapcsolatban. designed to empower Elsősorban local arra governments to szeretnénk strengthen early childhood fókuszálni, hogy hogyan development lehet systems. ezt használni, és Over the hogyan tudják past az 2 years, our önkormányzatok, work at UNICEF hogyan használhatják ezeket az used partially the önkormányzatok a Ukraine munkájuk crisis, but során. also in our support Az to 7 elmúlt member states in években, több mint piloting the 2 European Child éve Guarantee, have really reinforced the segítettük importance of a local governments tagállamokat and annak their role érdekében, not only hogy as az key partners and önkormányzatok implementers of integrated tudják services for young segíteni children, but a also korai as incubators of kisgyermekfejlesztést. good practice and Ráadásul innovation, and we have learned a ezeket a lot by gyakorlatokat, working illetve together. innovációkat So I'm very tudjuk happy that alkalmazni. this Tehát az effort elmúlt 2 évben culminates in nagyon something very sokat tangible and dolgoztunk ezen, practical that we és hope nagyon many of you will be örülünk, able hogy to use. ezeket a From our gyakorlatba is tudjuk engagements helyezni, with many és of you ti is and használni with fogjátok many majd a others who were jövőben. not able to join Azok, today's akik discussion, we've részt learned that vettek, some local és mondjuk governments nem is already tudtak use csatlakozni timely data and a tools to mai build shared megbeszéléshez, vision and azt action plans tapasztaltuk, for the early years. hogy But the question megvannak that a we megfelelő posed in lépések, front of us illetve and in a front of közös kép a korai the process ahead gyermekneveléssel of us is how do kapcsolatban, we és scale maga and a folyamat, systematize ami these előttünk approaches áll, hogy to hogyan ensure that lehet young children ezeket and mérni, families illetve everywhere benefit rendszerezni, from the right annak lessons, érdekében, and how hogy do we bring megbizonyosodjunk best arról, hogy practices minden together in kisgyermek a implementing them megfelelő in practical ellátást ways. kapja, és hogyan We lehet know very mindezt well that local governments are hatékony critical in módon ensuring young megtenni. children and their Tudjuk caregivers azt, hogy receive the nagyon necessary fontos, supports hogy to a buffer them korai against poverty, gyermekek, social illetve a exclusion, and gondozójuk many other
megkapják a megfelelő segítséget annak érdekében, hogy biztosítsuk az ő inkluziójukat. Ehhez pedig a helyi jogalkotásra is szükség van, hogy megfelelő módon legyen koordinálva, illetve beosztva, valamint hatékony legyen annak érdekében, hogy a családokat tudja segíteni. És a mi víziónk ezzel kapcsolatban az, hogy minden család és gondozó megkapja azt a segítséget, amire szükség van, és ezt fel tudják használni, méghozzá egy igazán hatékony módon. Ez elérhető egy helyi regionális szinten, és lényege, hogy bevonjuk az érdekelt feleket, azok, akik részt vesznek a korai kisgyermeknevelésben, és stratégiákban gondolkozzunk és alkalmazzuk, amelyek elősegítik a korai kisgyermeknevelést. Fontos azt, hogy az önkormányzatokat segítsük annak érdekében, hogy megerősítsék a korai kisgyermekkori rendszerüket, ráadásul felkészüljenek a jövőbeli kihívásokra, amelyekre mondjuk jelenleg még nem is számítanak. Ez számunkra azt jelenti, hogy elismerjük, hogy folyamatos tanulás szükséges, illetve módosítás, mint hogyha egy termék lenne, és minden termék esetében ez egy élő termék, amelyen folyamatosan finomítani kell, és ezért szeretnénk folyamatosan fejleszteni, építeni, ezt egy rendszerbe foglalni, amit ma megosztunk ma veletek. Ehhez pedig szükségünk van partneri kapcsolatokra, illetve elköteleződésre annak érdekében, hogy a kisgyermekeket a lehető legmegfelelőbb módon tudjuk elindítani a mai úton. Köszönöm, hogy ennyien eljöttetek ma, és tovább dolgozhatunk ezen a vízión. Nagy partneri kapcsolat van, és ezért az International Step by Step igazgatójának szeretném továbbadni a szót. Köszönöm szépen, Evelina, nagyon szépen nagyon sok szeretettel szeretnék köszönteni ma mindenkit. Nagyon örülünk ennek a partneri kapcsolatnak, és hogy Evelina említette, mi is ennek a mozgalomnak a része vagyunk. Nagyon üdvözlő látni azt, hogy nem csak partnerek, érdekelt felek kapcsolódtak hozzánk Európából, illetve Közép-Ázsiából, hanem az egész világról. Ahogy Evelina említette, ez mindenki munkáját érinti, aki a korai kisgyermekkori nevelésben érintett. Láthatjuk, hogy az első évei a gyermekeknek egyre inkább nagyobb figyelmet kapnak, és egyre inkább nagyobb figyelmet fordítunk annak, hogy mi szükséges ahhoz, hogy ezek az évek jól teljenek. De hogy említettük korábban, jön a kérdés, hogy hogyan lehet azt megrendezni, elrendezni, hogy ezek a segítségek, szolgáltatások helyi szinten elérhetőek legyenek. Például olyan szinten, ahol nagyon összetett a rendszer, ahol korlátozottak a lehetőségek, és ezért az UNICEF-nél, az Európai és Közép-Ázsiai Regionális Hivatalnál reméljük azt, hogy azok a források, amelyeket biztosítunk, a lehető legjobb időpontban érkeznek meg. Az ISA, az International Step by Step Association több mint 25 éve dolgozik azon, hogy megfelelő rendszereket hozzanak létre annak érdekében, hogy megfelelő, jó minőségű szolgáltatásokat tudjanak biztosítani a korai kisgyermekeknek. És ami fontos, hogy a helyi szinten tudjuk ezt alkalmazni, meg tudjuk vizsgálni azt, hogy a helyi önkormányzatok milyen pontos vezető szerepet játszanak ebben a kérdésben. És több éven keresztül segítjük ezeket az önkormányzatokat. Hiszük azt, hogy egy jól irányított hálózat az érdekelt felek bevonásával, egy tiszta vízióval, egy értelmű vízióval nagyon hatalmas előnyt jelent annak érdekében, hogy egy agilis kontextust tudjon létrehozni azon gyermekek számára, akik érintettek ebben a kérdésben, és ahol ki tudnak teljesedni. A helyi önkormányzatok felelősek annak érdekében, hogy irányítsák a forrásokat, és ezeket a kisgyermekek, illetve a fiatalok javára tudják fordítani. Ez az eszköztár és a mi partneri kapcsolatunknak mind a célja az, hogy a kisgyermekkort prioritásként kezelje, és ugyanakkor a fiatal kisgyermekek szükségleteire reflektáljon, valamint a családjaikat is bevonja képbe. Tehát nem csak egy tervet szeretnénk átadni, hanem inkább egy stratégiai elgondolást is.
Köszönöm szépen, Evelina és Lianna, hogy megnyitottátok a mai beszélgetést. Biztos vagyok benne, hogy titeket is nagyon érdekel, hogy mi ez az eszköztár, amiről beszélünk. Be is mutatjuk most ezt röviden, hogyan áll össze. Tehát az enyém a megtiszteltetés, hogy Mihaela Ionescu-t meghívhatom, aki szintén az ISA-tól van nálunk, és elmondhatja, hogy hogyan tudjuk használni ezt az eszköztárat, majd utána lesz egy panelbeszélgetés, amire kérlek, hogy maradjatok velünk. Itt meg lehet osztani a kérdéseket, hozzászólásokat a chat ablakban. Mihályra átadnám a szót. Köszönöm szépen, igazán nagy megtiszteltetés, hogy én mutathatom be ezt az eszköztárat. Elmondhatom, hogy mi a célja, hogyan áll össze. Menjünk kérlek a következő diára. Tehát úgy gondolom, hogy néhány pontot már említett Evelina Lianna, azzal kapcsolatban, hogy egyetérthetünk mindannyian, hogy az élet első évei kulcsfontosságúak az egészséges fejlődés és jólét alapjainak megteremtéséhez. Ráadásul az élet környezet is nagyon fontos a gyermekek fejlődése szempontjából. Ugyanakkor a kisgyermekes családok összetett kihívásokkal szembesülnek a megfelelő fejlődéshez szükséges minőségi környezet biztosítása során. Ráadásul egyetlen szakpolitika, intézkedés vagy szolgáltatás sem képes kezelni a családok és kisgyermekek előtt álló összetett kihívásokat, tehát maga a hely számít, és a helyi önkormányzatok jó helyzetben vannak ahhoz, hogy változtassanak a kisgyermekek és családjaik helyzetén. Tehát az eszköztár célja az, hogy 32 eszközt mutasson be annak érdekében, hogy a helyi önkormányzatokat támogassák a rendszerei koordinációjában, hatékonyságának és eredményeinek növelésében, javításában. És a kapacitás megerősítésével, növelésével segíthetjük a szakértelmet és az erőforrások mozgósítását, hogy minőségi környezetet tudjunk létrehozni a kisgyermekeknek és családjaik részére. Ez volt a fő ok, amiért elkezdtük ezt az eszköztárat létrehozni. A szerkezet úgy állt fel, hogy 4 építőelemet tartalmaz, és ebben 32 eszköz van. Nem akartunk nagyon sok információval az elején már megijeszteni, több oldalas forrás van ezzel kapcsolatban, de hogyha egyesével megnéznénk az eszközöket, akkor lehet, hogy az irreleváns lenne egyes önkormányzatok számára, így csak a lényegre koncentrálva. Az első építőelem célja az, hogy irányadó eszközöket biztosítson a helyi önkormányzatok kapacitásainak és infrastruktúrának megerősítéséhez. Ezen nagyon sokat dolgoztunk, és folyamatosan dolgozunk, hiszen a korai kisgyermekkori rendszernek nagy fejlesztésre van szüksége, hogy ki tudja elégíteni a különböző szükségleteit a kisgyermekeknek. A második építőelem irányadó eszközökre vonatkozik a kisgyermekek számára nyújtott egészségügyi, otthonlátogatási, szülői támogatási ellátással kapcsolatban, valamint szociális védelemmel kapcsolatos szolgáltatásokhoz való hozzáférést is segít. A harmadik építőelem olyan iránymutató eszközöket tartalmaz, amely kiszolgáltatott vagy kirekesztés által veszélyeztetett csoportokkal foglalkozik, például mély szegénységben élők, fogyatékossággal élők, etnikai kisebbségekhez tartozóak, menekült gyermekek, illetve van még pár más kategória, amely a kizárás, illetve a szélére marginalizált gyermekeket érintheti. A negyedik pont pedig irányadó eszközöket tartalmaz, ami a fejlesztéseket átfogó helyi kor vagy gyermekkori stratégiára vonatkozik. Láthatjuk, hogy minden egyes építő elemmel nagyon fontos, hogy összeálljon ez a rendszer. Tehát, ahogy már épp mondtam is, az építő kocka az első irányadó eszközök a helyi önkormányzatok kapacitás infrastruktúrájának
megerősíteni az összehangolt intézkedések érdekében. Itt, ami nagyon fontos számunkra, a magas szintű koordinációs infrastruktúra létrehozása város önkormányzati szinten, természetesen közös jövőkép és cél alapján. Nagyon fontos, hogy itt a kisgyermekek és az ő családjuk jólétét célozzuk meg, és szeretnék, hogy minél jobban fejlődjenek. A második cél az az, hogyan is tudjuk a különböző érdekelt felek szerepének és felelősségi körének közös megértését helyi szinten növelni, és hogyan tudunk közösen jobb eredményeket elérni. Itt láthatjuk is az első építő blokknál, hogy 14 különböző eszközt láthatunk. Vannak olyanok, amelyek előbb a célra és a főbb tényezőkre fognak koordinálódni, hiszen ezeknél megnézzük azt, hogy milyen helyi szinten lévő gondolkodás kellene ezekhez. Viszont a másik oldalról ez a koordináció azért is nagyon fontos, hiszen itt mindenkinek megvan a saját megosztott kötelességtudata, a cél, és az is nagyon fontos, hogy az infrastruktúrát is itt meghatározzuk, azt, hogy ezt a koordinációt tudjuk biztosítani magas szinten. Majd arra is nagyon fontos hangsúlyt fejezni, hogy a partnerek, érintett feleknek milyen szerepük van, hogyan tudjuk ezt feltérképezni, hiszen mindenkinek különböző, nagyon fontos szerepe van ebben. Az is nagyon fontos, hogy ha nincs elég koordináció, akkor hogyan tudunk egy akciós tervet felállítani, amely segít nekünk abban, hogy mégis ezeket a felelősségi köröket és erőforrásokat megtekinthessük, és jól tudjuk ezt koordinálni. Az sem elhanyagolható, hogy nagyon fontos megnéznünk a kommunikációt és az információ megosztást a különböző szinteken, hiszen tudjuk, hogy nagyon fontos az adatvédelem, főleg a gyerekekről van szó, de attól függetlenül, amíg a koordinációra kell helyeznünk a hangsúlyt mindenképpen, ezért ezt magas szinten tudjuk akkor képviselni. Hogyha tovább haladunk a második építőkocka felé. Ugye már mondtam, hogy ez az irányadó eszközök a kisgyermekek számára nyújtott szolgáltatásokhoz való hozzáférés és a minőségének javításához nagyon fontos. Ez azért nagyon fontos a gyermekkori szolgáltatásokkal kapcsolatban, az az, hogy a helyi helyzet elemzése nagyon fontos a konkrét ágazati kérdések kezelésénél, egészségügyi látogatás, szülői támogatás, koragyermekkori nevelés és gondozás. Itt is különböző szektorokat láthatunk, például, ahogy megnézzük a különböző építő elemeket itt, elég hasonlóak. Itt is láthatunk olyan részeket, amelyek különböző szektorokra irányulnak, de ami nagyon fontos, hogy a szektori problémákra adnak választ, és itt azt is láthatjuk, az az, hogy hogyan tudnak ezek összefüggésben együtt dolgozni különböző problémákról, és hogy azt is, hogy egy meghatározott szektor hogyan is működik, tehát itt nézzük meg azokat, hogy hogyan is tudjuk ezeket a különböző tevékenységeket létrehozni, és hogyan ellenőrizik ezeket. Például az első az otthonlátogatás, vagy szolgáltatások javítása helyi, illetve nemzeti szinten. Az eszközöket különböző szinten kidolgozták, ezeket már meg is vizsgálták, ezért úgy gondolom, hogy nagyon releváns lehet helyi és nemzeti szinten is, ezért bemutattuk ezeket a releváns eszközöket, azért is, hogy megnézhessük, hogy ezek a szervezetek hogyan dolgoznak, és hogy hogyan tudjuk ezeket megcélozni, milyen kihívásokkal néznek ezek is szembe. Ahogy már mondtam, amikor a harmadik építő elemről beszéltem, az az volt, hogy az irányadó eszközök a kiszolgáltatott vagy a kirekesztés veszélynek kitett gyermekek különböző csoportjaival kapcsolatos összetett kérdések kezeléséhez lett megalkotva. Nagyon fontos itt is, hogy a helyi önkormányzatok támogatása fontos nekünk annál, hogy összhangolt módon foglalkoznak a kiszolgáltatott csoportok egy vagy több kategóriával kapcsolatos konkrét kérdésekkel. Itt nagyon fontos a koordináció
talán a legfontosabb ennél a résznél. Itt az eszközök, amiket megnézünk, az az inkluzivitás, a szolgáltatásoknak az inkluzivitása. Van az általános része minden olyan résznél, például, ahol szolgáltatott gyermekekkel dolgozunk. Itt mindig vannak olyan részek is, ahogy meg szeretnénk nézni, hogy a különböző szervezeteknél és szektoroknál mennyire tudjuk a gyerekeket támogatni. Főleg, ami nagyon fontos, az a kisgyermekkori nevelés és gondozási központok inkluzivitásának értékelése. Ha megnézzük a következő eszközöket, ezek mind nagyon specifikusan mindenképpen ezekre a csoportokra utalnak, például, hogy a roma kisgyerekeknek milyen szükségleteik vannak, és hogy a kiszolgáltatott csoportok hogyan is tudnak segítségben részesülni. Ebben a kategóriában mindig azt is próbáljuk szem előtt tartani, hogy az önkormányzat hogyan tudja a kapacitását kiaknázni. Ezért a holisztikus hozzáállás nagyon-nagyon fontos. Az utolsó építőelemünk pedig a 4-es. Itt, amint már meséltem is, az az elmozdulás egy teljes körű helyi önkormányzati kora gyermekkori stratégia felé. Ez nagyon fontos számunkra, hiszen itt a helyi önkormányzatok támogatása, ami a legfőbb számunkra, hiszen a helyi kora gyermekkori stratégia kidolgozásában nagyon fontos, és az adat elemzésen alapul, hiszen ez egy nagyon stratégikus rész is. Ebben az építő blokkban mindenképpen olyan támogatást is szeretnénk nyújtani, ahol különböző stratégiákat dolgozunk ki, és ahogy már meséltük, már mondtam is, mindenképpen az önkormányzatokkal együtt dolgozunk, akik már olyan stratégiákat létrehoztak, amely az adatelemzésen alapul, hogy milyen prioritások és erőforrások vannak terítéken. Ez nagyon fontos számunkra azért, hiszen a helyi önkormányzat az a hely, amely sokkal közelebb áll a családokhoz, a gyermekekhez, ezért ők tudják sokkal jobban, hogy mik a prioritások. Itt láthatjuk az eszközök térképeknél, hogy az analizáció az hogyan is működik, az elemzéseknél milyen adatokra van szükségünk, és hogy milyen szükségleteket térképezünk fel, és milyen különböző szolgáltatások vannak a helyi szinteken, milyen szervezetek állnak itt rendelkezésünkre, és hogy milyen hatékonyan tudják ők ezeket a szükségleteket kielégíteni, hogyha a családokra és a gyermekekről van szó. Hogyan is tudjuk ezt az elemzést a helyzetekről összeállítani, az nagyon sokszor a helyi szinten értelmezhető. Ez egy nagyon komplex terület, és emiatt is nagyon jól felszerelt hatékonyságra van szüksége, és természetesen cselekvő készségre kell őket sarkalnunk, hiszen itt az erőforrásokat is szem előtt kell tartanunk. Hogy hogyan is tudunk a különböző helyi önkormányzati kapacitásokat megtekinteni helyi szinten, az nagyon fontos itt számunkra, hiszen rengeteg különböző pozitív része van itt a különböző építő blokkoknak. Ugye nagyon különböző publikációt is olvastunk, előhoztunk, hogy milyen különböző építő blokkokat tudnánk használni, illetve hogy a helyi önkormányzatokat miket tudnak felhasználni. A következő diára, kérem. Megnéztük hogy hogyan is tudjuk ezt az eszköztárt használni, ezért szeretnénk egy útmutatót is az eszköztár használatához. Van egyfajta pick and mix megközelítés. Ez azt jelenti, hogy több különböző dolgot fogunk összeválogatni, ugye nem csak Európában, Közép-Ázsiában, hanem az egész világon,
Szeretnénk megnézni a különböző olyan eszközöket, különböző olyan építő elemekből, amelyeket együtt fel tudunk használni, meg tudjuk nézni, mik a helyi szintű prioritások, célok a korai gyermekkori fejlődésben, és ezeket tudjuk összefogni, és azt, hogy mik azok a valóságok, amiket meg tudunk tenni, tehát, hogy milyenek a helyi igények, prioritások és törekvések a korai gyermekkori fejlesztéssel kapcsolatban. Ezért ez inkább egy útmutató, egy olyan kézikönyv, hát ahol megnézhetjük, hogy a helyi önkormányzatok mely pontokat tudják megcélozni, és hozzájuk mi fog a legjobban adaptálódni, mit tudnak a legjobban használni, mely tudja ezeket a szükségleteket kielégíteni. Remélem, hogy elégendő információt szolgáltattam, hogy mindenkinek hozzam a kedvét ahhoz, hogy megnézze az eszköztárat, esetleg átfussa, és úgy gondolom, hogy a kollégák már meg is osztották azt a linket, ahol meg tudjátok nézni ezt az eszköztárat. Remélem, hogy ez nem volt teljesen száraz prezentáció, de próbáltam minden olyan információt szolgáltatni nektek, amely az eszköztárról szól. Úgy gondolom, hogy nagyon érdekes lesz az, amikor majd beszélgetünk az eszköztárról is. Így nagyon sokat segítettek a kollégáink, hogy az eszköztárat létrehozzunk, a helyi önkormányzatokkal együtt dolgozva, és mindenkit szeretnék meghívni, a minden panelistát, akit ma meghívtunk, szeretném megkérni őket, hogy segítsenek, és ők is beszéljenek kicsit veletek. Így lesz pár olyan kérdés, ami úgy gondolom, hogy sokkal jobban világosá teszi számotokra, hogy mi is ez az eszköztár, és sokkal inkább perspektívával fogja helyezni, hogy hogyan tudjátok az eszköztárat használni, nem csak a helyi önkormányzati szinten, hanem a különböző szervezeteknél is. Ezért szeretnénk megnézni, hogy milyen kérdéseink is vannak. A kollégák, akik ma itt lesznek velünk a panelisták közül, Franca Locati Milánóból, majd önkormányzatból, Martina Glasnovic, ő pedig a zágrábi önkormányzattól érkezett, Cosmina Simina Nicolaescu pedig egy bukaresti önkormányzatból érkezett hozzánk, Szentírmai Judit pedig budapesti szervezettől érkezett hozzánk, önkormányzattól. Végül nem utolsó sorban pedig az európai és Stefan Iszkowski az EU bizottságtól érkezett hozzánk, hiszen rengeteg időt szerettünk volna biztosítani, de sajnos még továbbra is megy az időnk, így nem lesz mindenre időnk, de ezért gondoltam, hogy először is nézzük meg a kérdéseket, amik rendelkezésünkre állnak, és persze, akik még itt vannak velünk, ők is nyugodtan tegyék fel a kérdéseiket a chatben, és próbálunk arra is időt szakítani. Az első kérdés, hogy mik azok a lehetőségek és azok a kihívások, amelyekkel a helyi önkormányzatok szembesülnek, és hogy milyen olyan kérdések vannak, tehát hogy milyen olyan eszközök vannak, amelyel tudnák segíteni a helyi önkormányzatoknak a munkáját. Ezért meg is törném a jeget a bukaresti szószólónkkal. Cosmina, mit gondolsz, hogyan tudnád bemutatni nekünk, mik azok a kihívások vagy lehetőségek, ahogy az eszköztárat tudnád használni, és hogy milyen különböző kihívásokat tudnál ezzel megoldani, hiszen te is segített az eszköztár megalkotásában. Üdvözlök mindenkit! Azzal szeretnék
elsőkre válaszolni, hogy milyen kihívásokkal küzdünk, hiszen sok kihívás van az önkormányzatokkal való együttműködéssel kapcsolatban. Az elmúlt pár évben azt vettük észre Budapestben, hogy hasonló problémákban szenvedünk, ami a toolkitben is van, és amivel szinte minden önkormányzat szembesül, kisebb vagy nagyobb. Először is a nagyobb városokra vonatkozó probléma az, hogy hogyan választják szét a városokat, milyen részekre osztják, milyen adminisztratív rendszerek vannak a városon belül, és ez mindig feljön problémaként. Az eszköztár pedig segít nekünk abban, hogy hogyan lehet ezt az adminisztratív rendszert megoldani, és részekre, kerületekre osztani a várost. A második pont, az pedig maga a pénzügyek, hiszen tudjuk azt, hogy legyen kis vagy nagyvárosról van szó, mindenki foglalkozik a gyermekekkel, de ugyanakkor kérdés az, hogy mennyi pénzt kell ezekre a szolgáltatásokra allokálni. És az eszköztárral kapcsolatban azt vettük észre, kimondottan negyedik építőelemet alkalmazva, hogy meg tudtuk mutatni az önkormányzatoknak, hogy mit tudnak azzal a kevés pénzzel is kezdeni, amit kapnak. Hogyha stratégiailag jól megszervezik azt, hogy mit kezdenek az erőforrásokkal annak érdekében, hogy segítsék a helyi közösségeket, akkor az nagy segítség volt nekünk. A harmadik pont az, hogy Európában és Közép-Ázsiában, valamint szerintem az egész világon a migráció problémát jelent. Egyrésztről az emberek háború sújtotta területről érkeznek, vagy gazdasági bevándorlókról beszélünk, és itt nagyon kiszolgáltatott gyerekekkel tudunk szembesülni, akiket bele kell vonni ezekbe a szolgáltatásokba, és segíteni őket. És szerintem az eszköztár harmadik építőeleme segít rávilágítani arra, hogy hogyan tudjuk a városunkat sokkal inkluzívabbá, befogadóbbá tenni, és megfelelőbbé olyan családok számára, akik új munkát vagy egy jobb életet keresnek az adott városban. Köszönöm szépen, és Judittal szeretném folytatni, hogy Budapesten milyen kihívásokat tapasztaltok, és az eszköztárban hogyan tudtok erre megoldásokat alkalmazni, valamint ezt tovább folytatni a jövőben. Köszönöm szépen, Mihályla. Először is szeretném megköszönni ezt a rendkívüli munkát, amit végeztetek az eszköztár létrehozásával kapcsolatban. Nagyon hasznos minden önkormányzat számára. Az önkormányzati rendszer nagyon összetett, és ez sok lehetőséget, és ugyanakkor sok kihívást is jelent annak érdekében, hogy egy összetett rendszert tudjunk létrehozni. Magyarországon nagyon fragmentált az, hogy az alapszolgáltatásokat, ellátásokat az önkormányzatok végzik, viszont a speciális szolgáltatásokat egy speciális szerv felelős érte. Budapesten, ami érdekes, hogy 24 önkormányzat van a területen, 23 a kerület, illetve plusz budapesti önkormányzat, és ezek együtt dolgoznak. Budapest önkormányzata, valamint a helyi önkormányzatok is működtetnek óvodákat, illetve befogadó otthonokat. Ugyanakkor azt tapasztaljuk, egyre inkább nyilvánvalóbb válik számunkra, hogy egy korai kisgyermekkori rendszernek az lenne a lényege, hogy megosztott értékekkel rendelkezzen és adjon át, ezért egy erre fókuszáló rendszer segíthet, hogy ezeket a szokásokat az egyik kerületből át tudjuk vinni a másikba, ezzel meg tudjuk esetleg oldani a problémát. Ráadásul itt jön fel kérdésként az helyi önkormányzat magának a kerületnek a politikai vezetése, és hogyan tudnak egy biztonságos korai kisgyermekkori rendszert megteremteni és létrehozni. És ez nagyon fontos abból a szempontból, hogy itt nagyon kiszolgáltatott csoportokról van szó, tehát fogyatékkal rendelkező, bevándorló, szegény gyermekek, tehát az elérhető szolgáltatások száma és minősége fontos, és a családoknak nem azon az adott kerülettől, nem attól a
területtől kellene függenie, hanem nagyon fontos lenne az, hogy hogyan tudnánk ezt egészen magára a városra vonatkozóan megtenni. És szerintem jó lenne, hogyha tartalmazna egy részt is maga az eszköztár erre vonatkozóan. Igen, úgy gondolom, hogy sokan jöttök nagyobb városból, és tudjuk, hogy nagyon nehéz koordináció problémáját megoldani, nem csak maga a szolgáltatási rendszerben, hanem akár kerületeken belül, amelyek stratégiai módokat alkalmaznak arra, hogy megoldják ezeket a problémákat, még az ilyen nagyobb önkormányzati szinten is. A következő kérdéshez Martinát és Frankát kérném meg, hogy válaszolja. Martina Zágrábból jön, Franka pedig Milánóból. A kérdés pedig az, hogy milyen prioritásokra reagál az eszköztár, amelyekkel az önkormányzatoknak a kisgyermekek fejlődésével és jólétével kapcsolatban kell foglalkozniuk, mi a legértékesebb az eszköztárban. Szeretnénk a lehető legtöbb nézőpontot behozni a képbe, milyen kihívásokkal szembesülnek, és meg szeretnénk bizonyosodni azzal kapcsolatban, hogy rávilágítsunk a különbségekre is. Először Martinának adnám át a szót. Mit találsz a leghasznosabbnak az eszköztárból? Köszönöm szépen, Mihaila. Először is szeretnék mindenkit köszönteni Zágrábból. Az eszköztár egy nagyszerű dokumentum, és egy nagyon új dokumentum, amely a korai kisgyermekkori rendszerrel kapcsolatban megszületett, és amely az egészségi és társadalmi szempontokra reflektál. Az eszköztár többféleképpen felhasználható, és minden érdekelt félnek hasznos lehet, hiszen sok lehetséges módot ad azzal kapcsolatban, hogyan lehet fejleszteni a rendszert. Nagyon sok eszközt hoz be, amelyet fel lehet használni annak érdekében, hogy esetleg személyre lehessen szabni az adott esetekben. És ez a személyre szabás nagyon fontos, hogy segítse a rendszert magát, valamint a személyre szabást is. Tehát ezt lehet személyre szabni, vagy esetleg egy láncolatot létrehozni, ahol a politikai döntéshozók is ki tudják fejteni a hatásukat helyi szinten. A szabályok nagyon etikusak, és ugyanakkor nagyon kreativitásra sarkalanak azzal kapcsolatban, hogy milyen új szolgáltatásokat kellene esetleg behozni. Tehát például, hogy a már meglévő szolgáltatásokat hogyan lehetne fejleszteni. Például az elmúlt években Zágráb nagyon sokat tett annak érdekében, hogy fejlessze a rendszert a leginkább kiszolgáltatott csoportokra vonatkozóan, például az egészségügyi, a szociális jólét, valamint az oktatással kapcsolatban. És azt tapasztaltuk, hogy Zágrábban sok mindent el tudtunk érni az eszköztár segítségével. És ez segített nekünk annak érdekében, hogy meg tudjuk szervezni, tudjuk hasznosítani azokat a stratégiákat, amelyeket el szeretnénk érni. Ugyanakkor motiválja a kollégákat is, hogy további munkát fektessenek ebbe, és sokkal kompetensebbé teszi őket az adott témában, ezzel segítve az összes gyermeknek a jólétét, illetve a tanulási folyamatát kimondottan kiszolgáltatott gyermekekre vonatkozóan. Köszönjük szépen, Martina! Nagyon örülök, hogy segítesz a kompetenciák segítésében. Szerintem nagyon jó, hogy elősegítesz
segíti az oktatást, a tanulást is, és ez volt a fő célunk az, hogy a kapacitás erősítést elő tudjuk segíteni a helyi önkormányzatoknál. Franka, a te szempontodból mi a legfontosabb, és melyek azok a prioritások, amelyekre figyelnünk kell a családokkal kapcsolatban? Köszönöm szépen! Én is meg szeretném köszönni a meghívást, és nagyon örülök, hogy részt vehettem a tanácsadói testületben. Nagyon inspiráló munka volt, úgyhogy köszönöm szépen még egyszer. Az eszköztárral kapcsolatban szerintem elmondhatjuk, hogy amit a leginnovatívnak tartottunk, az az úgynevezett Pix and Mix approach, ami a több különböző dolog összeválogatására vonatkozik. Hiszen próbáltunk standardizálni ezeket a módszereket, ám ugyanakkor, hogyha végignézzük ezt az eszköztárat, akkor láthatjuk azt, hogy ki tudjuk válogatni azt, ami az eszköztárból számunkra fontos. A másik pont pedig, hogyha egy adott pontból meg tudjuk vizsgálni esetleg az összképet is. És ez nagyon érdekes, hiszen ez a fajta hozzáállás egy nagyon konkrét példát ad, és nem csak teóriát alkalmaz. Tehát milyennek a különböző szolgáltatások, hogyan tudjuk ezeket megfelelően alkalmazni. Tehát látjuk azt, hogy minden nagyon összekapcsolódik, és mindennek nagyon össze kell kapcsolódnia. Például, hogy mi azt tapasztaltuk, hogy az eszköztár első része nagyon érdekesnek bizonyult számunkra, hiszen több azt tapasztaltuk, hogy ez nem csak egy lehetőség, hanem ugyanakkor szükséglet az, hogy össze tudjuk ezt egy rendszerbe rendezni, és egy együttes nézőpontot tudjunk alkalmazni, egy szisztematikus megközelítést tudjunk létrehozni. És ezt tapasztaltuk magán az eszköztáron is, hiszen hogyha megvannak a megfelelő eszközeink, például, hogyha egy nagyobb városban dolgozunk, mint például, hogy én teszem, akkor nagy lehetőség van, több menedzselési lehetőség is van például közszolgálat, illetve van privát rendszer, és nagyon nehéz egy pontra fókuszálni, tehát nagyon nagy segítség volt abban, hogy ez nem egy könyv, hanem tényleg egy eszköztár, amelyet itt tudunk saját magunk számára válogatni, és ezzel új szempontokat, inspirációt tudunk kapni, úgyhogy mindenkinek magának kell kiválogatnia, hogy mely számára a megfelelő eszköz, amelyet fel tud hasznosítani. Számomra ez nagyon inspiráló volt, és nem úgy éreztem, hogy ez csak egy könyv, és ezzel nem tudok mit kezdeni, hanem az tényleg egy kézzelfoglaló, úgyhogy szerintem ez egy nagyszerű dolog volt az eszköztárral kapcsolatban. Köszönöm szépen, így fel is vezetted a következő kérdést, mert szerintem ez a fő szempont, az, hogy inspirációt ad ez az eszköztár. Nem ír elő semmit, nem kell egyik blogból, egyik elemből a másikra mennünk, hanem ezek mind összefonódnak, és hogyha meglátjátok ezt az összefonódást, akkor az azt jelenti, hogy elértük a céljunkat. Tehát a kérdés az, hogy mi inspirált titeket az eszköztárban, a további munkához az önkormányzatban. Martina, te említetted azt, hogy ez nagyon erőt ad, és ez volt a mi célunk is, hogy ez segítsen erőt adni, inspirálni, pozitív energiát adni, és ezzel hozzá tudunk járulni ahhoz, hogy a megközelítéseket, a kommunikációt, az együtt való gondolkodást és tervezést össze tudjuk koordinálni. Tehát mi volt az minden számodra inspiráló, veled szeretnék kezdeni? Mi inspirált téged az eszköztárral kapcsolatban? Mindenki
ugye különböző pozícióban van a saját önkormányzatánál, és szerintem ez is egy fontos pont, hogy valaki például az oktatási osztályon dolgozik, valaki a szolgáltatások és családok részéért felelős. Például Franka szintén az oktatási területen dolgozik, tehát hogy hogyan közelítitek meg ezt a kérdést. Igen, természetesen a mi munkánk az, hogy a munkák során, hogyha megnézzük ezt az eszközt, akkor rá kellett jönnünk, hogy melyek azok az eszközök, amelyeket tudunk alkalmazni. És mi szolgáltatói szempontból a 3-as elem volt a legfontosabb pont, tehát, hogy a gyermekek például roma közösségből jönnek, bevándorlók, menekültek, vagy esetleg fogyatékossággal rendelkeznek, vagy mély szegénységből jövő gyermekekről van szó, mert ezzel Bukarestben igazán küzdünk. És számomra igazán inspiráló volt az, hogy erőt ad számunkra, és ahogy a hölgyek előttem mondták, ez segít erőt adni a szociális szervezeteknek azzal kapcsolatban, hogy hogyan kapcsolódnak az egyéb szervezetekhez. Így, hogyha mi teszünk valamit, oktatunk, egészségügyi védelmet nyújtunk, akkor nagyon nehéz lesz az embereknek az, hogy együtt dolgozzanak, és itt észre fogjuk venni azt, hogy a gyerekek érdekében kell ezt létrehoznunk. A legtöbb eszköz tárnál, ami van itt az harmadik építő elemnél, az nagyon-nagyon fontos számunkra, és az is, hogy hozzáértő emberekkel dolgozunk, és hogy az, hogy mi az a szociális háló, amely egy nagyvárosban a számunkra áll. Ezért gondolom, hogy nagyon érdekes, és egy kicsit csaltunk, hiszen már elkezdtük használni ezt az eszközt, ezt az elemet, hiszen szeretnénk persze ezt majd fenntarthatóvá tenni, később is a gyermekek számára, hiszen már nem volt elég ötletünk, és nyilván nem áll ennyi minden a szolgálatunkra, de ez egy olyan dolog, amit ezért szerettünk volna kicsit kihasználni, kipróbálni, hiszen újfajta stratégiát is tudunk használni. Ugye nem gondolom azt, hogy ez nagy csalás, hogy elkezdtétek használni, hiszen már reméljük, hogy hamarosan életbe is fog lépni. És Martina, titeket mi inspirált abban, hogy esetleg még többet tudjatok ezekről az építőelemekről megtanulni az eszköztárban? Igen? Nagyon érdekes és elég szokatlan Zágrábban az, hogy igazándiból a legnagyobb városként vannak olyan részek, amely összehozza a helyi önkormányzatokat. Ezért nagyon érdekes Zágráb tekintetében, hogy létrehozzon egy olyan szervezet, összekötő részt, amelynél megnézhetjük a következő pontokat, főleg amikor a kisgyermekek korai fejlődésre gondolunk, főleg amikor minden óvodás óvodás kisgyereknek is, kisiskolásoknak is ezt a támogatást tudjuk biztosítani, hiszen vannak olyan intézmények, amelyek ezekben a szociális és oktatási rendszerben részt vesznek, ahogy tudjuk őket támogatni. Ezért ezt folyamatosan létrehoztuk, ezért próbáltuk ezeket a különböző intézkedéseket, tevékenységeket létrehozni és bevezetni ide. Így úgy gondolom, hogy az inkluzió nagyon fontos a kisgyerekek és a kisiskolások között, hogy igazándiból itt a különböző együttműködésű szervezeteket is össze tudjuk fogni. Ezért úgy gondolom, hogy egy jó gyakorlat lenne az, hogy a protokollok, amelyek a különböző együttműködést létrehozzák, az egészségügy, az oktatás és a szociális keretek belül nagyon fontos lenne. Ezért az inkluzív oktatás, amit szeretnénk megcélozni.
Ezért az operáció és a koordináció nagyon fontos azoknak a támogatóknak a számára is, akik segítenek nekünk, és ez természetesen egy sokkal hosszabb időtartamot fog össze. Ezért a szakértőknek együtt kell működniük, és ezért ezek az építő elemek maga az eszköztárban nagyon fontosak számomra és a kollégáim számára is, hiszen így talán egyszerűbb lesz, hogy elérjük azt a célt, amit szeretnénk, és mi is az, ami inspirál engem, ez persze egyértelműen a negyedik és az első építen nagyon fontos számomra, hiszen az első három építő elem összeépíti azt, amit igazából a negyedik talán össze is fog. Ezért úgy gondolom, egy jó példa, hogy azt látjuk a komprehenszív megközelítésnél, az, hogy hogyan tudjuk ezeket a lehetőségeket egyénenként összefogni, ezért ez egy átfogó stratégia, és ez az egyénnek a felelőssége. Itt mindenképpen azokat a megközelítést láthatunk, amely tényleg a kisgyermeket célozza meg, és a kihívások megküzdésében segít nekünk. Ezért a modern, tudományos megközelítést is használjuk annak érdekében, hogy a gyermekeknek segíthessünk. Úgy gondolom, hogy ez egy nagyon szuper rész. Köszönöm, Martina, köszönöm. Nagyon érdekel, hogy Franka és Judit mit szeretne mondani, úgy szeretném hallani azt, hogy Judit, kérlek, kezdte. Köszönöm szépen. Röviden szeretném csak elmondani. Úgy gondolom, hogy amit Kozminát és Martinától már hallottam, számomra mindig egyszerűbb úgy dolgozni, hogyha tudom, hogy amit teszek, az másoknak fontos. És hogy sokan vagyunk a városban, akik együtt dolgoznak azon, hogy másnak jó legyen. Ez inspirálja minket. Ezért az elmúlt 5 évben a Budapest önkormányzata már elkezdett egy együttes városi segítségen dolgozni, egy koordinált úton, főleg, hogyha arra gondolunk, segítünk a hajléktalanoknak, a családi erőszak áldozatainak, ezért elég sok mindenkit megcélzünk, ezért úgy gondolom, hogy a kora gyermekkori fejlődés lesz a következő olyan pont, amely érdekében összefogunk, mi önkormányzatok, és ezért úgy gondolom, hogy ezek olyan témák, amely minden különböző kerületben előfordulnak, és úgy gondolom, hogy ha mi összefogunk mi különböző önkormányzatok, akkor úgy gondolom, hogy a korai kisgyermekek fejlődésében is sokat fogunk tudni előrelépni. Köszönöm, Judit, amikor hallgattalak, úgy gondolom, hogy ahogy előadod, amit szeretnél mondani számunkra, ez azért nagyon fontos, hogy ott vannak a kis pontok a hálózatban, csak szeretnék őket jobban összekapcsolni, ezért úgy gondolom, ha az eszköztárban látjuk a különböző építő elemeket, és próbáljuk ezeket a pontokat összekötni, és hogy logikusan fel tudjuk ezt építeni, akkor úgy gondolom, hogy ez egy szuper ötlet, jobban össze tudjuk a főpontokat kötni. Franka, mi az, ami téged inspirál? Mi az, ami wow, ez tényleg csodálatosan ki lehet aknázni? Mi inspirál? Judittal nagy egyetértek, és nagyon érdekes, amit hallottam. Abszolút egyetértek Judittal. Úgy gondolom, hogy számomra a legjobb kívásokkal teli az a negyedik építőelem, főleg itt Milánóban, egy ilyen hatalmas városban. Főleg az a szemszög, hogy próbáljunk egy stratégiát létrehozni, hiszen ez egy hatalmas kihívás számunkra, hiszen ez egy teljesen új fajta hozzáállás lenne a részünkről is, hogy hogyan is tudnánk máshogy dolgozni, attól eltérően, ahogy éppen most működünk.
Ezért ez egy teljesen megosztott vízió, egy olyan ötlet, hogy mi teljes mértékben együtt dolgozunk a különböző szervezetekkel, oktatásban, ezért úgy gondolom, hogy az egész várost össze kellene fogni, a különböző alapítványokat, múzeumokat, oktatási szervezeteket, tehát, hogy mindenki ugyanabban a vízióban egyesüljön, ezért egy sokkal inkluzívabb városképet láthatunk. Sajnos ez eddig nem volt elérhető, és nem tudtuk ezt kiaknázni, hiszen nagyon nehéz egyenként dolgozni, ezért ez egy hatalmas kihívás a városom számára, de örülök, hogyha ez segít nekünk ebben. Köszönöm, Franka. A következő kérdéshez szeretnék tovább menni. Talán lesz olyan, aki úgy gondolja, hogy a városok nem egyedül működnek egy országban, és hogy talán különbözőképpen tudnak együtt dolgozni a döntéshozók. Ezért a kérdésem az az, hogy mire van szükségük a helyi hatóságnak, a nemzeti hatóságuktól ahhoz, hogy jobban tudják koordinálni és biztosítani a kisgyermekek és családjaik számára az integrált szolgáltatásokat. Ez azért nagyon fontos, hogy a nemzeti hatóságoknak kellene a helyi hatóságoknak segítenie, és mit gondoltak, hogy mire van szükségük, hogyan tudnak egy sokkal koordináltabb módon együtt dolgozni. Ezért először is Kozminát szeretném megkérdezni, mit gondolsz, mire lenne szükségetek, ugye a te önkormányzatodnak, hogy természetesen az, hogy mi segítene nektek a helyi hatóságoknál, a helyi önkormányzatnál, a nemzeti hatóságoktól. Természetesen több pénzre lenne szükségünk, ez nekünk mindig sokkal több pénzre lenne szükségünk, és pénzügyi támogatásra. Persze ez csak egy kis vicc volt, de viccen kívül, viccet félretéve, és szeretnénk a pénzen kívül sokkal nagyobb olyan részt is fogadni a helyi önkormányzatoknál, az, hogy többet segítsenek, és több beleszólásunk is legyen ezekbe a különböző témákba, hiszen ha megnézzük, hogy hogyan is zajlik nálunk a megbeszélések, akkor rengeteg olyan kihívás van számunkra, olyan helyzetekben, amikor van mondjuk egy sürgős helyzet, és sajnos ezt nem tudjuk hirtelen megoldani, hiszen nem tudunk rögtön egyeztetni. És ezért gondolom, hogy sokkal-sokkal jobban tudnánk együtt kommunikálni, jobban kellene együtt dolgozni, hiszen egyik napról a másikra megjelenik egy jogszabály, így nem tudjuk mindig, hogy hova forduljunk, honnan tudunk segítséget kapni. Franka, mit gondolsz? Neked is hasonló a véleményed? Vagy te is gondolod, hogy ez a szükséget nálatok is fennáll? Nálunk ez egy kicsit más, hiszen a kérdés nem egyszerű, de az olasz környezetben van olyan törvény, amelynél igazából azt gondolhatnánk, hogy ez egy teljesen gyerekcipőbe jár, ez egy újabb rendszer. Ennél a rendszernél a törvényben az van meghatározva, hogy meghatároz egy oktatási rendszert, így ezeket a helyi önkormányzatoknak saját kisebb fennhatósága van, így persze van egy törvényünk, de vannak olyan normatív részek, ahogy el kell járnunk, így persze a törvényeknél meg kell határozni azokat a pontokat, ezeket csak nemzeti szinten tudjuk megoldani. Tehát a városok tudják először úgymond kipróbálni, vagy tesztelni ezeket az újabb pontokat, de ezek a kapcsolatok, amikor a
nemzeti szinten megalkotják a törvényt, mi pedig azt próbáljuk gyakorlatba ültetni. Ez az úgymond próba ellenőrzés, ez elég nehéz, és szerintem hatékonyabban is lehetne megoldani. Ezért úgy gondolom, hogy ez nagyon érdekes és fontos számunkra, hogy hogyan tudjuk ezt a pilot programot használni. Ezért, hogyha az integrációt el kell a helyi szinten is érnünk, akkor nagy a szükség arra, hogy milyen hozzáállás, gondolkodásmód kell a mi részünkről is. Ezért, hogy különböző olyan megbeszélésünk legyen, hogy hogyan is tudnánk a nemzeti keretet jobban átlátni az önkormányzati szinten is. Ezért most akkor Mártinát is szeretném megkérdezni, hogy mit gondol, mire van szükség az önkormányzatoknak, a nemzeti hatóságoktól, hogy jobban tudjanak együtt dolgozni. Úgy gondolom, hogy mindkettő résznek megvan a felelőssége, hogy segítsen a gyermekeknek és a családoknál azért, hiszen a kulcsfontosságú rendszer az, hogy együtt dolgozzanak egy keretrendszerben, ezért a nemzeti pontokat is, hogyha először is tisztázzuk, új kontextusba helyezzük, akkor azt jobban a kihívásokkal össze tudjuk egyeztetni a helyi önkormányzati szinteken is. Például Zágrábban is előfordul, hogy a különböző önkormányzatokkal dolgozunk együtt, hogy a nemzeti hatóságok által előírt elveket betartsuk, és együtt próbáljunk dolgozni, és erősítsük az integrációt. Ezért sokkal jobban tudunk a menedzsmentben együtt dolgozni. És ugyanakkor szükségünk van a szakemberek tudására, hogy egy biztonságos közösséget tudjunk létrehozni. A város nézőpontja a lehető legjobb nézőpont annak érdekében, hogy be tudjuk azonosítani, mire van szüksége a családoknak, illetve a gyermekeknek, és így meg tudjuk találni a választ arra, hogy hogyan tudjuk ezeket a problémákat megoldani, hogyan tudjuk az oktatást, illetve a korai intervenciót megfelelőképpen alkalmazni, és ez hogyan tudja az ő kompetenciájukat, illetve társadalmi jólétüket fejleszteni. Ugyanakkor fontos még az is, hogy ezeket a szolgáltatásokat a családokon belül, és ez az egyik legfontosabb pont, hogy inkluzív kooperációt tudjunk az állam és a helyi közösségek között fenntartani. Úgy gondolom, hogy ez hozzájárul a szolgáltatások minőségének fejlesztésében Horvátországban. Tehát az első pont az, hogy jobb legyen a koordináció horizontális szinten, a minisztériumok, illetve a jogi szervezetek között, és ugyanakkor függőleges szinten a különböző iskolák, óvodák, egészségügyi szervezetek, illetve a helyi szervezetek jobban együtt tudnak dolgozni. És így meg legyen határozva egy jogi keretrendszer, amely segíti az együttműködést, és különböző javaslatokat, irányelveket ad meg, amely segíti az együttműködési folyamatokat. Úgy gondolom, hogy jó lehet megemlíteni azt is, hogy lehetőséget adjunk a helyi önkormányzatoknak annak érdekében, hogy ezeket a döntéseket saját maguk is alkalmazni tudják. Ugyanakkor figyelembe kell vennünk azt is, hogy nagyvárosokról van szó, és milyen szempontok vannak a bizonyos nagyvárosokkal kapcsolatban. Értem itt azt, hogy most Zágrábról beszélünk, vagy egy kisebb városról. És azt tapasztaltuk, hogy meg kell figyelnünk, hogy mi a prioritás. Hogyha egyet meg kell neveznem, akkor az az állami hozzájárulás. Az állam
az éves iskolákra fordított összegnek a 3%-át tudja csak Martina, and I think biztosítani. we can just Köszönöm easily szépen, transition now to Martina, the last és question. szerintem Which most actually will be átmehetnénk offered az Stefan Iskovsky utolsó from the kérdésre, DG Employment, ami Social Affairs Stefan and Inclusion. As we Iskowski-től fog actually know, many származni. of us in Europe Ahogy about the child guarantee sokan national plans. So tudjátok, that's a policy Európában initiative at the European level, which van actually európai having szintű kezdeményezés arra, mobilized ami governments segíti across the a European helyi Union to önkormányzatok develop such mobilizációját az plans Európai Unión aimed belül, at hogy segítse elérni a reducing child poverty. céljaikat, Now, the és ezzel question, Stefan, is csökkenthető now a by listening to all gyermekek the colleagues that have szegénysége. spoken Nos, miután meghallgattuk from ezeket a different cities kollégákat, akik különböző across Europe, városokból jönnek Európa what role do szerte, you see for the local authorities Stefan, in mit realizing the ambitions gondolnál az, hogy and the milyen szerepet aspirations of játszanak a helyi the hatóságok Child a Guarantee National gyermekgarancia Plans? nemzeti And to tervekben what extent megfogalmazott do you think such a törekvések toolbox can megvalósításában, strengthen their és milyen capacity to mértékben support the lehet egy ilyen implementation of such eszköztár plans? We know that there are great segítségükre, a ambitions, but kapacitásuk they are actually erősítésében, tailored to the needs of the és country. hogyan lehet So ezeket az adott ország szükségleteire Thank you szabni. very much. Thank you for Köszönöm invitation szépen, to nagyon szépen köszönöm a this very meghívást interesting erre seminar. a nagyon érdekes szeminárra, I've just posted a és link to the egy website of linket the betettem European a Commission, which chat we explain területre, what the European Child ami Guarantee is about, elmondja, and hogy mi ez also you az can find the Európai links Uniós between national action gyermekgarancia, plans és and itt the first meg lehet találni egy progress linket, report ami az which the member akciótervre states have vonatkozik, prepared. amelyet a The különböző role of the dokumentumokat, Commission is amelyek a that, well, first we tagországok look at hoztak létre. Az első uh, pont, the body which amit meg has kell initiative in amit the meg kell European említenünk context in the ezzel European Union. kapcsolatban, We az, hogy drafted az the Európai implementation of Unióban European Child mi Guarantee. létrehoztunk ezt az Now Európai Uniós our task is to gyermekgaranciát, és most a monitor feladatunk az, how it is hogy implemented by the felügyeljük, hogy member states. hogyan tartják be In ezt this a tagállamok. policy area, the competence stays Úgy with the member látjuk, states, hogy and a quite often tagállamok, this amelyek depends kompetensek on ezek a témákban, institutional azok setting of nagyon the gyakran country. függenek We also az get a intézményi response rendszertől, that, well, és it azt is a very választ much kaptuk, delegated to hogy regions and sokszor local authorities. különböző régiókhoz, Even if illetve we helyi ask like önkormányzatokhoz, helyi general questions szervekhez about which of the delegálják a services feladatokat. covered by the És hogyha European Child megkérdezzük, Guarantee hogy milyen are szervezeteket fed implemented az in a given member európai states, in a given member gyermekgarancia state, the program, answer is, akkor well, azt a it választ depends a kapjuk, lot on hogy the hát local attól communities. függ, ez nagyon sokban függ az adott So it's very szervezetektől. relevant that such a Tehát toolbox targeted at local communities, at local az, authorities hogy has been created. And létrehoztuk also if azt, hogy megcélozzuk I a helyi may önkormányzatokat, a helyi it's közösségeket, a we helyi are in szervezeteket, és interesting igazán period érdekes in számunkra, very history where hogy there is where a competition between local authorities nagyon for érdekes számunkra, hogy verseny for zajlik inhabitants a helyi has started. önkormányzatok között, And it seems to me that és good számomra úgy quality of tűnik, public services, hogy a including megfelelő services minőségű for families with young children, might közszolgáltatások be one of the biztosítása key kimondottan a issues, key things we kisgyermekekre, offer az egy olyan fontos local pont, localities can have egy olyan to kulcsfontosságú affect pont, these families. amelyeket a helyi And önkormányzatok tudnak tenni annak our érdekében, co-panelists and hogy a guests are all lakosaikat from segítsék. large cities, so És quite ugyanakkor azt often they tapasztaltuk a face nagyobb different challenges, városokkal these kinds of large kapcsolatban, cities, hogy más which still attract kihívásokkal szembesülnek, hiszen a migration nagyvárosok just from a those migráció egyik like nationally, fő originally, állomása, and also from fő farther afield. célállomása, But I believe that in the és audience we én úgy also have gondolom, many hogy a közönség participants között from sokan vannak smaller azok, localities, akik and kisebb for them really investing önkormányzatokból in jönnek, childcare might be és not only akik investing in children, a which we promote in the European Commission. This kisgyermekeket, is about kisgyermekek nevelés területén preparing, dolgoznak, akkor making azt sure that children tapasztalhatják, develop the hogy most of their potential, but also megvizsgálhatják it azt, hogy might mik be azok, a good amelyek a investment in legfontosabbak terms annak of érdekében, hogy a attracting kisgyermekek a well, legmegfelelőképpen tudjanak listening fejlődni, taxpayers. és So én úgy gondolom, hogy I ez believe nagyban that függ az EU the bizottságától, illetve az toolbox might be adófizetőktől relevant is. also in this Én úgy gondolom, hogy ez aspect. releváns kérdés lehet. Now,
És I'm very I think that each of I've noted down some keywords in én úgy gondolom, hogy van egy pár presentation. kulcsfontosságú There's szó a shared understanding magában a here, it's very prezentációban. important, Az egyik az a közös megértés, hiszen nagyon fontos az, hogy megfelelő és sok konzultáció után az érdekelt felek egyetértsenek mindenben, és ugyanakkor sok figyelmet fordítsanak az EU gyermekvédelmi stratégiájának is. Ugyanakkor a második építő elemre tekintünk, akkor szintén fontos megemlítenünk, hogy a látogatási rendszerünk az, hogy tudja segíteni a kisgyermeknevelést, fejlesztést, és ahogy említették már a panelbeszélgetés során, ugye mindez pénzbe kerül, és ugyanakkor a harmadik építőelem pedig arra terjed, amire fókuszálunk is, mégpedig az, hogy elsősorban a leginkább hátrányosabb helyzetű gyermekeket helyezzük a központba, és az EU gyermekgarancia, gyermekvédelme elsősorban ezekre a gyermekekre fókuszál. Az akcióterveket rájuk szabtuk, és ezzel próbáljuk biztosítani, hogy segít őket. Szerintem ez nagyszerű fejlemények, és kíváncsi vagyok, hogy a panelbeszélgetés többi résztvevője hogyan fogja majd ezt a jövőben alkalmazni. Igen, köszönjük szépen, Stefan. Szerintem mindannyian elmondhatjuk, hogy reménykedünk abban, hogy ez az eszköztár nagyon hasznos lesz majd a jövőben a különböző szektorokban, szolgáltatásokban és a döntéshozatal során, hiszen fontos elfogadnunk olyan szakpolitikákat, amelyek a helyi önkormányzatokat segíti abban, hogy tudjanak dolgozni ezen a szinten. Ráadásul legyen egy nemzeti terv, amely egészen lefolyik ezekre a szintekre, és olyan gyermekeknek segít, akik például mély szegénységben élnek. Rendben, köszönöm szépen. Akkor most szeretnénk áttérni a kérdésekre, amelyeket vagy a chatbe, vagy a Q&A kérdés és válasz részbe írtatok. Rendben, akkor át is venném a szót. Köszönöm szépen, Mihályra. Nagyon köszönjük ezt az úgynevezett pick and mix, több különböző dolog összeválogatásáról szóló rendszert. Szerintem nagyszerű újítás volt. Van egy pár kérdés, amelyet meg szeretnénk válaszolni ezzel kapcsolatban. Az egyik pedig az, hogy hogyan használhatjuk ezt az eszköztárat a közösségi munkaerő kompetenciájának, jólétének és az ügynökség működésének szükséges támogatásának felmérésére. Tehát hogyan tudjuk ezeket a lehetőségeket alkalmazni az eszköztárra vonatkozóan, és hogyan tudjuk megállapítani, hogy hol van voltaképpen a segítségre szükség. A második kérdés pedig elsősorban arra vonatkozik, hogy hogyan tudjuk bevonni az érdekelt feleket, milyen szereppel rendelkeznek a családok, és az eszköztár ad-e valamilyen biztosít, valami kiindulási pontot maguknak a családoknak, hogyan tudnak előre jutni, és teszik ezt minden helyi szinten. Ugyanakkor az utolsó pontban pedig reflektáltunk arra, hogy hogyan lehet ezt az eszköztárt nagyobb szinten is alkalmazni, tehát hogy tudják ezt, akik alkalmazni azok, akiknek nincs olyan nagy mozgásterük, felelősségük a kisgyermekekkel kapcsolatban. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen, Vidur. Szerintem először az első kérdésre fogok válaszolni, amely a munkaerőre reflektál. Ez szerintem a második építő elem, amely ez a korai kisgyermeknevelői munkaerőre vonatkozik, és olyan problémákra reflektál, amely elsősorban a rendszert érinti. Igen, van egy olyan eszköz,
eszközünk, amely rendszer szinten próbálja megoldani az olyan problémákat, amely a munkaerőre vonatkozik, a különböző szolgáltatásokra, ki az, aki meghallgatja az esetleges problémákat, szükségleteket, és hogyan lehet ezeket beintegrálni a kisgyermekkori rendszerbe. A második pont, illetve voltak éppen egy olyan ponttal szeretném fordítani, ami elsősorban a hatóságra vonatkozik. Nem elsősorban az ő kezükben van a legnagyobb hatalom. Vannak olyan részek, ahol sokkal központibb a hatalom megoszlása. Lehet, hogy Juditnak átadnám a szót azzal kapcsolatban, hogy ti hogyan oldjátok ezt meg. Szerintem a ti helyzetetek rezonál leginkább erre. Igen, köszönöm szépen. Mindig van hely a helyi önkormányzatoknak, hogy tudjanak cselekedni. Hogyha nincs egy kimondott szerepük rájuk osztva ezzel kapcsolatban, akkor is mindig ott vannak a saját lakosaik számára. Szerintem nagyon megértik azt, hogy létre kell hozniuk egy olyan környezetet, amely biztosítani tudja ezeket a szolgáltatásokat, és ugyanakkor az önkormányzati szolgáltatásokat bele kell integrálnunk magába, a hálózatba, és ezek a hálózatok segítik a családokat, illetve a gyermekeket, úgyhogy igen, beszélnünk kell velük, és itt vannak ezek az eszközök az eszköztárban, amelyek segítségével navigálni tudunk a közös pontok felhasználásával. Tehát szerintem ez igen fontos, hogy legyen helye a helyi önkormányzatoknak. Igen, és hogyha az időre nézünk, akkor láthatjuk, hogy már fogyóban van, de Frankához szeretnénk egy kérdést intézni, amely az érdekelt felekkel kapcsolatos, hogyha milyen féleképpen tudják a családok felhasználni ezeket az eszköztárakban foglalt eszközöket, és hogyan tudnak hozzájárulni ahhoz, hogy alakítsák a víziót, a közös célt, hogyan tudják informálni a helyi stratégiákról, tervekről az érdekelt feleket. Szóval ki tér erre maga az eszköztár? Igen, úgy gondolom, hogy kisebb részekben igen, de specifikusan az első építőblokkról tudnék beszélni, azért, hiszen ez egy olyan rész, ahol bele kell gondolnunk a helyzetekbe először is. Természetesen meg kell adni a családoknak a lehetőséget, hogy részt vegyenek, hogy a hangokat hallathassák. Ezért úgy gondolom, hogy ez egy kulcsfontosságú tényező. Ezek olyan képességek, hogy azért, hogy felállítsuk a hozzájárulást, és ez nem egyszerű, ezért főként a nagyobb városok számára szerintem, én úgy gondolnám, hogy akkor az ő helyzetükben nagyon sokszor hibákat követünk, de hát ez sem mindig baj, hiszen nyilván, ha valamit csinálunk, néha hibát követünk el, de úgy gondolom, hogy egy jó módon kell együtt dolgoznunk, és persze fejlődünk azért, hogy próbáljuk a részvételt és ellenőrizni, összegyűjteni a visszajelzéseket, hogy egy olyan különböző szemléletben legyünk, hogy mi is igazándiból erre a változásra legyünk hajlamosak. Úgy gondolom, hogy ez egy nagyon fontos olyan pont is, ahol az inkluziót kell megemlítenem, hiszen amikor benne vagyunk egy közösségben, ez nagyon fontos. Ezért ezeknél a részeknél nagyon fontos. Az is érdekes, hogy ez nem egy rész, nem egy részlet, hanem ez mindenhol ott van, ezért remélem, hogy ezzel válaszoltam. Igen, persze, ezért nagyon fontos számunkra ez, és úgy gondolom, hogy a helyi szerződésekben is benne van ez, és hogy egymástól kell tanulnunk a különböző közösségekben a gyerekekről, a családokról.
Ezért vannak ezek a kulcsfontosságú tényezők a rendszerekben, ezért tanulhatjuk meg, hogy milyen hatékonyan is tudunk együtt dolgozni, és hogy mit érhetünk el. Úgy gondolom, hogy a panelünk végére értünk, és nagyon szépen köszönöm, hogy mindenki pár perccel tovább maradt a tervezett időkereten kívül is. A linket majd szeretném nektek odaadni, kollégák, és megnézhetitek, felfedezhetitek az eszköztárat, és hogy milyen részeket tudtok megnézni. Vidur, igen, nagyon szépen köszönöm, nagyon örülök, hogy beszélgethettünk, a panelistáknak köszönöm, hogy itt voltatok, a közönségnek is, csak pár dolgot szeretnék még megadni. Az egyik az, hogy rengeteg olyan kihívás és bizonytalanság van ebben a változó időben, de úgy gondolom és remélem, hogy ez az eszköztár egyfajta világító toronyként fog előttünk magasodni, amely majd segít nekünk abban, hogy összefogjunk, hogy ezt a közös víziót együtt tudjuk átadni mindenkinek, és ugye a gyerekeknek a legjobb kezdetet nyújthassuk az életben. Ezért úgy gondolom, ez a megközelítés nagyon fontos, és egy olyan dolgot szeretnénk alkotni, amely időtálló, modern, és tudjuk használni. Ezért úgy gondolom, Frának válaszolva, nagyon ez szükség, nem választás, hogy együtt dolgozzunk. Ezért úgy gondolom, az együttműködés mindig nagyon fontos. Köszönöm a közönségnek, hogy eljöttek, a tolmácsoknak a munkájukat, és azokat mindenkinek köszönöm, akik ezen dolgoztak, és az UNICEF partnereinek is. És végül is nem utolsó sorban az ISA csapatának is köszönöm a segítségét, ezért akkor Mihály, kérlek, akkor zárd le a panelt. Igen, nagyon örülök, hogy az UNICEF partnerrel dolgozhatunk együtt, az UNICEF Európa és Közép-Ázsiai Regionális Hivatalával mindig nagyon jól dolgozni, ezért ez remélem csak a kezdet, nem a vége, ezért nagyon várom azt, hogy egyre többet tudjunk majd tőletek tanulni, és az, hogyha elkezdjük használni az eszköztárat, és vannak olyan kis eszközök, amelyeket még hozzá tudunk majd adni. Ezért úgy gondolom, egy sokkal nagyobb közösséget tudunk majd elérni. Végül is nem utolsó sorban, úgy gondolom, hogy októberben majd az ISA konferencián fogjuk folytatni, illetve különböző megbeszélések kereteiben. Az ISA konferencia Szófiában lesz, ezért akkor majd reméljük, majd ott is találkozhatunk, úgyhogy a regisztráció már nyitva van, és július 19-ig lesznek elővételes jegyek, és bármilyen kérdésetek van, nyugodtan keresitek fel minket, írjatok nekünk e-mailt, hogyha szeretnétek velünk megosztani, hogy milyen eszköz használtatok már, és hogyha használjátok már az eszköztárat, kérlek, adjatok nekünk visszajelzést, úgyhogy nagyon szépen köszönöm, kérlek szépen, hogy mindenképpen figyeljetek, és majd meg fogjuk ezt akkor mi is beszélni a következő megbeszélések keretében. Köszönjük Vidur, minden panelistának, hogy velünk itt volt, és minden kollégának, tolmácsnak a jelenlétet. Mindenkinek szép délutánt, estét, éjszakát kívánok!